Jól van, tudjátok mit? Hülyeség volt azon elkeseredni, hogy nincs férjem és nincsenek gyerekeim, csak egy jó tervre van szükség. 3 gyereket szeretnék. Hadd találgassak, mind a 3 egyszerre akarod, és az öcséd legyen az apiuk. Vegyük tovább. Mondjuk az elsőt úgy 35 éves korom körül szülném, addig még 5 évem van. Ha 35 évesen szeretnék szülni, 34 éves koromban kell teherbe esnem. Vagyis a Prada 4 évet kap, hogy kijöjjön a kismamaruhákkal. Várjatok, de a teherbeesés előtt egy évvel férjhez kell mennem. Tényleg? Olyan korán? Amit akarsz, az megtörténik. Vagyis 33 évesen kell férjhez mennem. Az még 3 év, 3 teljes év. Ja, nem, gondolkozzunk. 1,5 év kell, hogy megtervezzem az esküvőt. Előtte 1 évvel már ismernem kell a fiút. 1,5 évvel azután, hogy eljegyzett. Vagyis 30 éves korom körül kell megismernem. Ami tök jó, mert most töltötted be a 28-at. Nem, rossz, nem, ez így nem jó. Ha ragaszkodunk a tervhez, már ismernem kell a fiút, akihez hozzámegyek.